21. házassági évfordulónk volt, jaj, csodálatos volt. Mi van, mi történt veled, hogy ilyen jól nézek? Na, válok. Ja, akkor mit tettél? Hogyha másfél kilóval több vagy, akkor 2-3 napig egy kicsit fogd vissza magad. Június 4-én megrendezésre kerül majd egy sportexpo, hiszen az embereknek egyre fontosabb az egészséges életmód, illetve a sport. Bevallom, hogy nekem néha nehezemre esik elindulni, de ma eljöttünk, hogy megkérdezzük a jelenlévőket, hogy őket vajon mi motiválja. Én már megtapasztaltam az életem során, hogy milyen az, amikor az ember nem tud mozogni, nem tud sportolni, illetve fájdalmakkal teli életet él, és ezért minden mozdulatot meggondol. Úgyhogy én nagyon nagyra értékelem azt, hogy visszakaptam a teljes életemet, teljes mozgástartományomat, és ezért is lettem edző. Dolgozónőként, 2 gyerekes családanyaként nem mindig olyan egyszerű azért ezt megoldani, hogy te ha heti 3 alkalommal el tudjál menni. Ez jól hangzik, és mindenkinek mondjuk, de nem olyan egyszerű. De én nagyon szívesen megyek el kocogni az erdőbe, nagyokat sétálni, biciklizni, evezni, vitorlázom, és nem csak ilyen kettelésből, hanem szinte sportszerűen. És a családod veled szokott tartani ilyenkor? Hát, hogy őszinte legyek, amíg kicsik voltak a gyerekek, könnyedén velem tartottak. Most 17 és 19 évesek, úgyhogy ők mostanában nem velem tartanak, hanem a barátaikkal tartanak. De remélem, hogy majd egyszer visszatérnek. Biztos vagyok benne, hogy így ezt is. Hát, hogyha jól tudom, akkor nemrég házassági évfordulót ünnepeltetek a férjeddel. Hogy telt? Így igaz. 21. házassági évfordulónk volt, jaj, csodálatos volt. Ott is például aktívan töltöttük el a házassági évfordulónkat. Több is van, mert van egy május 8-án egy a polgári esküvő, azt általában a gyerekekkel együtt otthon családi körben ünnepeljük. 18-án az egyházi esküvő, olyankor el szoktunk menni egy elegáns helyre vacsorázni, gyertyafény, virágcsokor, kocintás, és aztán a Lagzink 21-én volt május 21, és az idején elmentünk a római partra, ahol annak idején a lakodalmunk volt egy csónakházban, és bringáztunk, és olyan boldogok voltunk. Folyamatosan edzésben kell, hogy legyünk. Tehát én azt gondolom, hogy mozgás nélkül én magam nem tudom elképzelni. Én durván 34 éve folyamatosan edzek, de ez a gyerekem szülése óta van. Nekem mindig is a példaképpen volt az Anikó, és tulajdonképpen amióta én az első férjemtől a válásom volt, ami egy hosszú menetelés volt, akkor kezdtem el én edzeni. És akkor már az Anikót megismertem, és ő már edzett, tehát abszolút példaképpen volt, és ott mentünk is együtt edzőterembe, és az én edzésem onnan datálódik, hogy újra kezdtem a főiskola után, és összeszedtem magam. És akkor mindenki kérdezte, hogy mi van, mi történt veled, hogy ilyen jól nézel ki? Na, válok. Ja, akkor mit tettél? Az igazi titok egy nőnek a hosszú éveken tartó azonos súly megtartására az marha egyszerű, hogyha másfél kilóval több vagy, akkor 2-3 napig egy kicsit fogd vissza magad, és akkor örökké így maradsz. És hát hamarosan itt a nyár néhány nap, meg már az időjárás azért elég jó. Vannak valamilyen tervek az elkövetkezendő hónapokra? Egyébként a nyaralást illetően mindig olyan szállodát választunk a világba, bárhova megyünk, ahol én azért egy heti 3-szor le tudok menni egy edzőterembe. Ez hozzátartozik, hogy ott is fitten nézhessem a csodákat.